Szóval a sárga Pityke. Igen. Pityke, parázs, pergő. A piros. A piros a parázs. Érdekes, nézzek a sárgának, hogy tetszett a feje, minden, ahogy itt kiáll, de ők jönnek ki játszani hozzám. Igen, ő egyébként a legbátortalanabb, de hát semmit nem jelent, mert nem az. Gyertek ki. A piros a parázs? Tessék? Piros a parázs? Igen. Aminek a nyakán piros izé van. Én se tudom megkülönböztetni őket. Gyere ki! Gyere ki! Gyere ki! Gyertek, gyorsan! Gyertek! Gyere! Aha. Mondjuk az a viselkedés annyira nem szimpatikus. De nem, nehogy azt hiszem bátortalan. Szóval szó sincs róla. Gyere, Pityke! Nézzenek a pirosabb. Mit? Ez olyan pont, mint a nudli volt az alapból, hogy igen. A legélénkebb, a legvagányabb. Igen, igen. És az, hogy most Ez is nagyon jó, nézd meg, hát ennek olyan jó füle van, kvadratikus, hát és semmi izé. ja, nézzük őket, hogy viselkednek. Jobban tetszik a sárga küllemre. Igen, tudom, az a legjobb küllemre. De azért a vézen ugye a viselkedés az nagyon-nagyon fontos.